Kedves vendégeink, nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket itt Visegrádon, az élő középkor városában, a Dunakanyar szívében. Milí hosté, velice srdečně vás vítám tady u nás v Visegrádu, v srdci oblasti, který se nazývá Dunakanyar. A közép-csehországi fotókiállítás megnyitóján. Na zahájení výstavy, které prezentuje krásy Středočeského kraje. Kérem, engedjék meg, hogy külön köszöntsem Éva Dozsavová asszonyt, a Cseh Köztársaság Magyarországi nagykövetét. Dovolte mi, abych pozdravil paní velvyslankyni Evu Dvořákovou, velvyslankyni. Mihály Levencová asszonyt, Prága megye oktatásért felelős igazgatóasszonyát. Paní Michailo Vencovou, která je ředitelkou odboru školství na krajském úřadě Středočeského kraje. Köszöntöm Prága vármegye küldöttségét. Zdravím celou delegaci Středočeského kraje. És köszöntöm Karácsony Ádám urat, Pest vármegye közgyűlésének alelnökét. A taky zdravím pana Adama Karáčoně, který je zástupcem pana hejtmana župy Pest. Mi visegrádiak már 700 évvel ezelőtt is örültünk, amikor a cseh király ellátogatott Visegrádra. My z Visegrádu, my jsme už před 700 lety radovali z toho, když český král nás navštívil. És az elmúlt évtizedekben, az elmúlt években is mindig örömmel fogadtuk a cseh vendégeket. A taky v posledních desetiletích i posledních letech vždycky jsme rádi vídali návštěvu z Čech. Számomra az egyik legkedvesebb és legszebb élmény az volt, amikor 2 esztendővel ezelőtt a Karlštejni iskolát láthattuk vendégül 2 napra Visegrádon. Pro mě bylo jedno z velkých zážitků, když 2 roky tomu jsme mohli tady přivítat delegaci dětí ze škol z Karlštejna, které nás přišli se nás podívat taky. Nagyon nagy dicséretet kaptunk, hiszen nem kisebb testvérvárosokkal büszkélkedhetnek, mint Avignon vagy éppen Monte Carlo, de amikor elmentek haza, akkor otthon azt mesélték a szülőknek, hogy a legizgalmasabb és a legérdekesebb napokat Visegrádon töltötték. Dočkali jsme se velkého uznání, protože Karlštejn má partnerské město Monte Carlo a Avignon, ale když dneska se vrátili od nás, tak doma vykládali, že prostě to bylo ale nejlepší, nejvíc zážitku, že to bylo to, co tady viděli. Tak pro nás to byla velká podsta, uznání. Na most rajtunk a sor, hogy megismerhessük Közép-Csehországot a fotókiállítás útján. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy elhozták nekünk ide ezt a kiállítást, és átadnám a szót igazgatóasszonynak. Teďka je řada na nás, aby jsme poznali střední Čechy, proto jsem rád, že tuhle výstavu jste přivezli a přes tu výstavu můžeme nahlídnout, můžeme lehce poznat krásy Středočeského kraje. A přál bych z toho paní ředitelce Vencové. Tak děkuji za slovo. Dobrý večer. Já jsem si připravila poctivě poznámky, což běžně nedělám. Ale myslím si, že máme tady velké zastoupení a že ještě na něco, co jsem měla napsané, dojde. Já se přiznám, že jsem taky kvůli tomu překladu jsem si to psala, že jsem strašně podlehla atmosféře tohoto místa. Já prostě Maďarsko miluju i další země Jižní Evropy
A vlastně mě to strašně pohltilo a proto jsem udělala takovouhle detailní přípravu a předávám teda teď slovo. Nagyon szépen köszönöm, hogy van lehetőségem önök előtt beszélni. Nagyon készültem, csináltam jegyzeteket, de el kell, hogy előtte még belenézek a jegyzeteimbe, el kell, hogy mondjam, hogy annyira meg vagyok, annyira magába szívott az itteni hangulat, az itteni, amit látok, és már előtte kifejezem az elismerésemet, és bevallom, hogy én mindig szeretem a Európának ezt a részét, de amit itten láttam, ez nagyon-nagyon, szóval nagyon érzem magam itt. Ez az egésznek a lényeg, amit mondott a hölgy. Rövidítem egy kicsit, elismerem. Tak, ale přece jenom chtěla bych samozřejmě pozdravit tady pro mě velice vzácnou návštěvu paní velvyslankyni, pana konzula, chtěla bych pozdravit zástupce místních samospráv, pana starostu z města Vyšegrád i vlastně zástupce z regionu Pešť. A chtěla bych také předat pozdravy ze Středočeského kraje od naší paní hejtmanky, paní Petry Peckové, která vlastně této akci udělila záštitu. Takže i toto jsem chtěla sdělit. A pak tady mám vlastně to, že věřím, že se fotografie budou líbit, že sem přijde hodně návštěvníků. A ty, kteří přijdou, že opravdu by mohli třeba získat nějaký zájem o to, podívat se k nám do středních Čech. Mně se ty fotky strašně líbí, já jsem ve své funkci poměrně krátce, maliličko díl, než je paní velvyslankyně, je to přesně rok a musím tedy i sklidit tady z tohoto místa hold našemu tady výtvarníkovi Jiřímu Jerouškovi, protože ty fotky jsou nádherný a oni vyjadřují to, co je typické pro Středočeský kraj. Először is akkor kezdeném a hivatalos részét a beszédemnek. Szeretném üdvözölni a jelenlevőket, szeretném megköszönteni polgármester urat, a városmegye képviselőjét, külön tisztelettel a nagykövetasszont és a konzul urat, akik szintén itt vannak ezen a megnyitón. Nagyon örülök annak, hogy itt vannak önök, és bízok benne, hogy tetszenek önök a fényképek. Nekem nagyon tetszenek a fényképeik, nagyon szépen bemutatják az, ami szép nálunk, ami a mi megyénkben, vármegyénkben szép. Külön tisztelet a fotográfus úrnak, aki alkotta, aki létrehozta ezeket a fényképeket. Bízok benne, hogy ezek a fényképeket, ezt a kiállítást megtekintve sok embernek kedve támad meglátogatni Csehországot, és lényegében ez egésznek egyik elvárás, hogy kedvcsinálóként van ez a kiállítás megtervezve, létrehozva. Tak a co to je to typické, co já v tom vidím, tak to je různorodost a pestrost. A to je právě to, co vlastně je typické pro Středočeský kraj, který je největším krajem v České republice a prostě území jsou velmi různá, jak přírodními památkami, tak i samozřejmě architekturou a myslím si, že ty fotografie, tak jak jsme je nainstalovali, že to vyjadřují, alespoň doufám, že to tak je. Még az előzőből kimaradt egy fontos rész, elnézést kérek. Át szeretném adni a kormány, a Közép-Csehországi megye elnökasszonyának az üzenetét, Pecková asszony üzenetét, aki tulajdonképpen védnöke is ennek a kiállításnak, Szabó István úrral együtt védnökséget adtak, ő védnökségben van ez a kiállítás megszervezve. Amiről meg szeretnék egyezni, hogy mi jellemző Közép-Csehországra, jellemző a változatosság és a több színesség. Szóval ez, amit bízok benne, hogy a képekből is ez vissza fog jönni, ezt így fogják látni önök is. Tak už jenom dvě drobné zmínky. Strašně moc bych chtěla poděkovat panu starostovi, který nám včera připravil skvělý program kulturní. My jsme byli jsme na hradě Horním, Dolním, mohli jsme se svést i přes vodu na druhou stranu a viděli jsme takový rytířský souboj. A bylo to pro nás strašně zajímavé. Takže to chci poděkovat, pak chci poděkovat zaměstnancům jak kulturního střediska, tak i úřadu, kteří nám pomohli s instalací. To jsme moc rádi, protože nám ušetřili čas, který jsme mohli věnovat prohlídce města.
Szeretném megköszönni polgármester úrnak a segítségét, és azt, amit milyen programot csinált számunkra. Volt lehetőség megismerni Visegrád szépségét, átmentünk a másik oldalon, Nagymarocs is megtekintettük, megnéztük a Fellegvárat, a lent részt is, szóval nagyon-nagyon minőségi volt az egész itt létünk. Amellett szeretném megköszönni úgy, mint a Kultúrház igazgatójának külön a segítséget, a Kultúrház alkalmazottjainak és a önkormányzat alkalmazottjainak, akikkel együtt, közösen készítettük, szereltük fel a képeket, készítettük ezt a kiállítást harmonikus egységben. Nagyon örültek ennek, hogy minden működött és mindent időben tudtuk megcsinálni. A poslední 2 věty. Samozřejmě děkujeme za spolupráci, chceme v ní pokračovat a chceme ji i rozvíjet a máme i tady společně s panem magistrem Holým nějaké nápady, nová témata a pokud bude dnes večer čas, tak je s vámi rádi probereme. Děkuju. Nagyon örülünk annak, amit elértünk, ahol vagyunk most, de szeretnénk ezt az együttműködést folytatni. Vannak ötleteink, elképzeléseink, és reméljük, hogy az est folyamán lesz a lehetőségünk a Holi úrral, akivel együtt tervezgessük, vannak ötleteink, és ezt szeretnénk átadni, megbeszélni a magyar partnerekkel, hogy tovább, mivel tudnánk ezt az együttműködést folytatni. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych velice stručně začal poděkováním, protože děkovat se musí. Děkuju paní ambasadorce, panu Karáčonimu jako představiteli regionu Pešť, panu starostovi, panu Mikéšimu jako řediteli knihovny za obrovskou vstřícnost a pomoc při realizaci této výstavy. Én az elején szeretnék megköszönni, mert köszönettel tartozok, ezt fontosnak tartom. Szeretnék kifejezni a köszönetemet az jelenlévőknek, akik támogatták, hogy ez az egész akció létre lehessen, kezdve a polgármester úrral, a nagykövetasszony úrral, a Szabó István elnök úrnak a helyettesével, és örülök, hogy ezt, és külön szeretném megköszönni Mikes úrnak, az igazgatónak, akinek segítségével ezt a kiállítást itt ennek felszereltük. Děkuji samozřejmě i našemu celému českému týmu a panu Šimkovi za obrovskou pomoc při té realizaci, protože se to dá skutečně ta akce dělat i jenom společně, že to jednotlivec by nezvládnul. Takže děkuju. Szeretném megköszönni a csapatuknak is ezt a munkát, nekem is, hogy segítettünk, mert ez egy csapatmunka eredménye, amit itt láthatunk. Druhá věc, kterou chci říct, je, že tato výstava je 16. výstavou v pořadí od roku 2015, kdy jsme přišli s dlouhodobým projektem prezentace Středočeského kraje v partnerských regionech, se kterými je podepsána smlouva o spolupráci a region Pešť je jedním z těch regionů, kde smlouva je podepsána a my se ji snažíme naplňovat. Ez a kiállítás már 16. alkalommal van bemutatva. Ez úgy működik, hogy mi a valamelyik partner, ha vannak partner kapcsolataink, igyekezünk ezt a kiállítást bemutatni, mert nagy értékesnek tartjuk, és bízunk benne, hogy hatni tud az emberekre, és akkor ezért most ez a 16-szor van ez megvalósítva. Třetí věc, kterou chci zmínit, a o tom jsme se bavili i s paní velvyslankyní, je to, že nás spojuje spousta věcí. Historie, ale i současnost. Nejenom ti králové, kteří kdysi dávno před mnoha lety spolu uzavřeli nějaké partnerství, ale i především to, že v roce 1991 naši prezidenti Václav Havel, pan Antal za Maďarsko a pan Walesa za Polsko podepsali smlouvu o spolupráci v rámci tzv. Visegrádské čtyřky, což nepochybně byl velmi významný krok a spoje nás i současnost. A ta současnost je právě i v těch fotografiích Jirky Rouška, kterého vám tímto rád představuji a za chviličku mu předám slovo. Szeretném hangsúlyozni, hogy van mire építenünk, mert sok közös dolgunk volt a múltban, kezdve attól, amikor régen amikor találkoztak a királyaink itt Visegrádon, de az újkorban is, akkor 91-ben a köztársasági elnökök, a Havel úr, a Walesa úr és az Antal úr itt aláírták az új megegyezést az együttműködésről, de azon kívül abban is bízok, és ez külön köszönet a fotográfus úrnak, akinek már átadom a szót, hogy ilyen minőségi kiállítással tudjuk őket megszólítani.
Takže výstavu fotografií Jirky Jirouška, které mají specifickou atmosféru a popisují krásy Středočeského kraje, já osobně, ale i mý kolegové pokládáme za takový malej příspěvek pokračování, rozšiřování, rozvoje naší spolupráce a zdůraznil bych přátelství. Ezt a kiállítást szeretnénk a művész úr által készített képek segítségével bemutatni önöknek, bemutatni Közép-Csehország szépségeit, és bízva benne, hogy ez a kiállítás hozzájárul az együttműködésünk bővítésére, megerősítéséhez. A pozval bych tedy Jirku, aby se představil krátce, řekl něco o fotografiím. A művész úr megkérném, hogy pár mondatban mutassa be a munkáját és önmagát is. Jirko. Dobrý den, jsem Jirka Jiroušek a nejdříve bych rád poděkoval maďarské straně za možnost vystavovat zde a představení kraje a zároveň české straně za to, že mě vyvenčila. Jirka Jiroušek vagyok, nagyon örülök, hogy, és köszönöm a lehetőséget, hogy itt be tudom mutatni a munkámat, és a cseh kollégáknak meg köszönöm, hogy kihoztak világot nézni. Jsem příjemně překvapený z návštěvy zde, opravdu z toho, co tady vidím, z toho, co jsem zde zažil. Já sám jsem dobrodružnější duše. Nagyon kellemesen meg vagyok lepődve, amit láttam, amit átéltem pár óra alatt, amíg itt vagyok. Én ilyen romantikus, meg ilyen kalandkerdelő személy vagyok, személyileg. A zde se moje duše popásá na tom, co zde vidí a zažívá. Prostě líbí se mi tu. Itt a lelkem úgy érzik, de abszolút úgy érzem magam, sok minden hat rám, és nagyon örülök, hogy itt vagyok. K fotografiím. Ty fotografie, já létám 31. rokem. Fotografuji přibližně 20 let. 31 éve vagyok sportolóként, síkórepülést csinálom. Ez máskülönben egy motoros ejtőernyőről, ilyen rendszerről van szó, és 21 év óta közben csinálom a fényképeket. A jsem fotograf i pilot v jedné osobě. Co vidím, to fotografuju tam, kde létám. To znamená, že létám, já tomu říkám, s nohama ve vzduchu. Tulajdonképpen ugyanúgy akkor én pilóta is vagyok, meg fotográfus is. És akkor amikor röpködök ide, az akkor közben csinálom a fényképeket, és akkor egy személyben mind a kettőt igyekszek megoldani. Jak létám, můžete vidět tamhle na fotografii, na té modré vedle mého portrétu. Az, hogy repülök, ott vagyok, van egy fénykép, az első fényképen látható, ilyen, ez az, amivel röpködök. Stín. Tamhle pak je stín, létám na hadru. Paragliding. Ott annak a árnyék, a fentről magam lefényképeztem a másik fényképen, ott van, hogy néz ki az árnyékom lent. A vedle vidíte mapu České republiky, na které je asi 500 mých fotoletů. És ott az a térképnek az a jelentősége, ott van Csehország térképe, és ott van az 500 repülésem, amit megtettem, és annak a nyomai, hogy merrefele röpködtem már, honnan vannak nekem készített fényképeim Csehország szépségéről. Tam, kde je nejhustější ta modrá, tak to jsou střední Čechy. Ahol legtöbb az a vonalaknak, a kék vonalaknak a tömege, az Közép-Csehország. Ve středních Čechách zároveň bydlím, takže spousta těch obrázků, těch fotografií je nedaleko mého bydliště a shodou okolností bydlím celkem nedaleko i Karlštejna. Ott élek Közép-Csehországban, azért van ez azt ismerem legjobban, és ráadásul meg Karlstein közelében is lakok, szóval miről itt beszélgetünk, az közeli számomra. Visegrád sám o sobě se opravdu líbí, takže jsem si jistý, že ho navštívím i soukromně, že sem vyvenčím rodinu. Egyértelmű, hogy nagyon tetszik nekem Visegrád, hogy idefelé vissza fog jönni magánemberként is, és ahogy mondtam, kiviszem a családot világot nézni ide, Visegrád, elhozom őket ide. A už to nebudu prodlužovat. És ezzel is fejezni akarom még húzni az időt. Děkuju. Teď už. Máte asszony, én már
Tak já už vás nechci příliš zdržovat od toho hlavního, proč tady jsme, to znamená prohlédnout si ty krásné fotografie. Já řeknu jenom pár poznámek. Když pan starosta tady říkal, jak české děti byly nadšené z Visegrádu, tak se tomu vůbec nedivím. Csak pár megjegyzés. Egyik az, amikor azt mondta a polgármester úr, itt voltak a gyerekek Csehországból, és mennyire örültek, mindent láttak, abszolút nem csodálkozok. Já jsem tady v Maďarsku 10 měsíců a tady ve Visegrádu jsem dneska po čtvrté. Én 10 hónapja vagyok itt, Visegrádban negyedszer vagyok már. A opravdu se mi tady líbí a musím říct, že obecně v Maďarsku mám pocit, že my Češi jsme velmi vítáni, velmi přátelsky vítáni. Nagyon jól érzem magam itt, és általában mondhatom, hogy az a benyomás, ez az idő alatt, amit itt vagyok, hogy mi csehek itt Magyarországon szívesen látott vendégek vagyunk. A věřte mi, že i vy, Maďaři, jste velmi vřele vítáni u nás v České republice. És higgyétek el, ugyanúgy van visszafele. Önök, mint magyarok, szívesen látott vendégek Csehországban szintén. Je trošku nešvarem všech zahraničních návštěvníků, že se hodně zaměřují na Prahu. A látogatók, akik jönnek külföldről mi hozzánk, van neki egy rossz szokásuk, hogy főleg csak Prága érdekli őket. Ale Česká republika, věřte mi, je bohatá na spoustu krásných míst. De Csehország nagyon gazdag. Sok-sok szép hely van az egész országunkban. A patří k nim i střední Čechy. És ennek ide tartozik Közép-Magyarország is. O tom se rozhodně přesvědčíte na těch fotografiích. És erről egyértelműen meg lehet győződni itt beadott fényképek alapján is. Takže jste samozřejmě srdečně zváni do středních Čech, ale i všude v České republice. Ezzel meg szeretném önöket hívni, látogassák meg Csehországot, látogassák, nézzenek el mi hozzánk, élvezzék a szépségeket, amik vannak nálunk. A zaznělo tady už spousta poděkování všem, ke kterým já se připojuji. Sok-sok köszönet hangzott el már itt, amihez én is csatlakozok. Ale hlavně bych chtěla poděkovat panu Jirouškovi, s jakou neustálým entuziasmem za každého počasí vzlétá do vzduchu, aby fotil naši krásnou zemi. Köszönni a Jiroušek művész úrnak, aki milyen kedvel, állandóan repül és állandóan van még, ami hajtja, hogy csinálja ezeket a gyönyörű fényképeket. A tak si tak říkám, když říkal, že sem rád přijede, že pokud by byl na maďarské straně zájem, tak vám ho rádi půjčíme na fotografování tady okolí. Hogyha lenne magyar oldalon elvárás, igény, akkor nagyon szívesen kölcsönadjuk a művészura, és csinálna ilyen szép fényképeket itt a Visegrádon. Každopádně si užijte dnešní večer a jsem moc ráda, že tady s váma mohu být. Minden esetben élvezzétek ezt a délután, nézzék meg a színképeket, és örülök, hogy önökkel lehetek itt most ma. Děkuji. Než pan vicehejtman Karáčony výstavu oficiálně zahájí, tak bychom ještě rádi předali na památku několik obrazů ze Středočeského kraje, které zůstanou tady na připomínku nejenom této výstavy, která se pak odinstaluje a odveze, ale i pro budoucnost, aby připomínala tu příležitost pro vás, pro všechny, pro občany Visegrádu, pro občany Maďarska, navštívit Českou republiku, navštívit Středočeský kraj. Strašně rádi vás uvidíme. Takže teď bychom rádi předali obrázky a pak dáme k panu Karácsonyi prostor. Pillanat, mielőtt a hivatalos megtörténne a Karácsony Ádám csinálna ezt, akkor engedjék meg, hogy átadjuk az ajándékainkat, amit hoztunk. Részben azért is, mert ezek az ajándékok itt maradnak, szóval ajándékot hoztunk, aminek maradandóan itt lesz, és inspirálók lehetnek ezek a képek. Mert ezeknek is sajnos majd időben elvisszük, de reméljük, hogy az, ami kihoztuk, hogy kettő utazásra, az működni fog ez az elvárásunkat. Most még pár pillanatig türelmet, és akkor átadjuk az ajándékot. A začali bychom rádi panem starostou. A polgármester úrnak őnek Toto je hrad Karlštejn. Ez a Karlštejn vára. Tak. Csak ez a ajándék, amit lesz. Book about Karlštejn. Van egy egész fotókönyve, ez is ajándék. Tak. Druhý obrázek bychom prostřednictvím pana Karácsonyho poslali panu hejtmanovi Szabovi. Srdečně ho pozdravujeme. A Szabó István elnök úrnak küldenénk, megkérnénk
Kovács Karácsony adja át neki. Ez szintén az egyik szép helynek a képe. Aby panu hejtmanovi připomínal tenhle krásný obrázek, taky tuto výstavu a zval ho do České republiky. Ugyanaz, mindig erre kiáltása még emlékezzen, és ráadásul legyen ez indító ok, hogy eljöjjön. Třetí obrázek bychom rádi věnovali přímo panu Karácsonymu za perfektní spolupráci. Karácsonynak személyesen szeretnék átadni, amely személyes együttműködésünk kitűnő és gyümölcsöző. To místo se jmenuje Maková hora. Maková nevezetű hegy, mi nálunk a Közép-Csehországban. Je to krásný historický kostel uprostřed lesů. Történelmi templomról van szó az erdő közepén. A věřím, že až přijede, veme si baťoch a půjde se tam podívat. Bízok benne ezzel, akkor mész egy hátizsákot, és elmész megnézni. Čtvrtý obrázek bychom rádi věnovali panu Mikéšimu, řediteli kulturního centra. Mikéši úr, Mikéši! Ön számára is hoztunk egy képet ajándékként. Tak. Jako výraz našeho poděkování a také, aby na památku měl obrázek ve své kanceláři. Köszönhetünk kifejezéseként, és azért is, hogy legyen emléke erre a kiállításra, amit oda akaszt majd fel. A poslední obrázek jsem si nechal nakonec, protože to je speciální dárek pro naši paní ambasadorku. És az utolsó ajándék, ez egy meglepetés, ez egy speciális ajándék, mert a nagykövet asszony számára készítettük. Protože paní ambasadorka nám poskytuje obrovskou morální podporu a věřím, že i do budoucna tomu tak bude. Hovořili jsme už o dalších možnostech naší spolupráce. A tenhle ten obrázek není sice ze středočeských luhů a hájů, ze středočeského kraje, ale je z rodného kraje paní ambasadorky a je to jedna z těch nádherných částí České republiky. Paní velvyslankyně, děkuji moc. Je to pro vás. Jeseník. Děkuji moc. Jeseníky. Mert a nagykövet asszony nagy támogatója munkáinknak, érezzük, hogy sok mindenben tud, és fog is támogatni, mert vannak még elkötelezettek. És ez a kép, az ahol ő él, Jeseník, ez itt van Közép-Csehország, Jeseníknek Osztrava, arrafele van Jeseník, ez azt a vidéket ábrázolja, tetszik látni, ott is vannak szülőföldje. Az a szülőföldje, ott és ott is született, szóval ezért ezt hoztuk ő neki, speciális ajándékot. A jestli můžu dodat, tak v Jeseníkách určitě budete všichni vítáni. Nagyon szívesen látjuk önöket Jeseníkben is. Jsou to krásné hory. Nagyon szép hegyek vannak. Tak. To je vše. A konečně zahajují Köszönjük a meghívást végre, Karácsony. Köszönöm szépen, tisztelt nagykövetasszony, konzul úr, művész úr, tisztelt polgármester úr, kedves hölgyeim és uraim! Nagyon örülök, hogy ez a fényképkiállítás eljutott ide Visegrádra. Chtěl bych pozdravit vás všechny od pana velvyslankyně, pana konzula, delegace české, pana starosty i vás všechny, kteří jste sem přišli přednosti. Já jsem velice rád, že ta výstava sem dorazila. Szeretnék köszönetet mondani Simko Milán úrnak és Irzsi Holi úrnak, mert nélkülük egészen biztosan nehezebben jött volna össze évekkel ezelőtt az együttműködési megállapodás Petra Pecskova, Közép-Csehország elnökasszonya és Szabó István Pest vármegye elnöke között. Chtěl bych poděkovat Csehül. Chtěl bych poděkovat panu Holému a Milanu Šimkovi za tu práci, kterou udělali před léty, protože bez jejich pomoci by nestalo to, když jsme podepsali tu dohodu o spolupráci mezi Českým krajem a župou Pest, kterého vlastně teďka všichni držíme. Ennek eredményeképpen már elkezdődött településeink között a kapcsolatfelvétel, és ez a kiállítás tavaly már Dabason és Érden is járt. Na základě té dohody došlo k tomu, že začala existovat spolupráce mezi obcema i školama
A v loni ta výstava už byla vlastně prezentována jak v Dabaži, i v městě Dabaži, městu Hiszek a személyes találkozások fontosságában. Věřím důležitost osobních setkání. Ismerjük meg egymást, középcsehországiak és Pest megyeiek. Máme se seznámit, máme navzájem se poznat, my z Budapešti, z Župy Budapešť a vy z kraje, z Českého kraje. És örömmel hallom, hogy nagykövetasszony már több egyére jön Visegrádra. A rád slyším, že paní velvyslankyně už přes celý rok už sem dojíždí opakovaně. És Pest megyeiként mi is szembesülünk azzal, hogy a turisták legtöbbször Budapestig jutnak, és nem fedezik fel a régiónk szépségeit. Souhlasím s tou poznámkou, že turisté většinou chtějí všichni do Budapešti a nepoznávají krásy další, které ta země nabízí. És nagyon örülök, hogy művész úr is úgy érzi, hogy vissza fog még ide térni. Zvlášť cením toho, že pan umělec, taky fotograf, má zájem, má utkání, zase sem ještě přijít se podívat. És biztos vagyok benne, hogy ezekkel a csodálatos képekkel a térségünk lakóinak is meghozza a kedvét, hogy ellátogassanak a gyönyörű Közép-Csehországba. A věřím tomu, že ty obrázky rozhodně budou motivem k návštěvě České republiky pro naše občany. Mert a rohanó napjainkban nem biztos, hogy észrevesszük ezeket az értékeket, ezeket a szépségeket, amelyek körülvesznek bennünket. Tak je typické v tomto uspěchané době občas nevnímáme krásy, které nás jako obklopují. Ez igaz ránk is. Pest megyében ezért kezdtük el értéktárba gyűjteni az értékeinket, hogy vegyük észre, hogy milyen csodaszép környezetben élhetünk. Právě náš kraj se snaží tohleto proti tomu bojovat a snaží ty cennosti, ty vzácnosti, ty hezké věci sbírat, udělat takovou sbírku, čem jsme, na to můžeme být jakoby hrdí. És biztos vagyok benne, hogy ha személyesen meg tudjuk látogatni egymás régióit, akkor örömünkre fog szolgálni ez a sok szépség, amit láthatunk. A jsem přesvědčen, že když budeme mít možnost navzájem se navštěvovat a poznat ty krásy, tak nás obohatí oba. Az élő kapcsolatunkra jó példa, hogy polgármester úr említett, hogy éppen holnap utazik egy visegrádi delegáció, a Szent György lovagrend küldöttsége Karlsteinba. Co se týče nás, toho živého kontaktu, co máme, tak důkazem toho je, že zítra pojede od nás, pojedou zástupci kříže, to je takový rytířský řád, který tady provozuje ty souboje, ty prezentace, tak oni pojedou se prezentovat do Karlsteina přes víkend. Ma önök ugye itt vannak, a delegáció utazik, élő kapcsolatot tudunk kialakítani személyek között, és ez az egésznek a lényege. Dneska jste tady vy, zítra pojede naše delegace k vám do Čech, Karlsteina, to je o co je důkazem toho, že to je funkční. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer a Cseh Nagykövetség munkatársainak, művész úrnak, hogy elhozta ide a képeket. Ještě jenom bych chtěl poděkovat pracovníkům velvyslance České republiky Budapešti, umělci, že to celé vytvořil a přivezl to sem. Köszönöm Őri Dénes polgármester úrnak, hogy helyet ad ennek a kiállításnak. Taky bych chtěl poděkovat panu starostovi, že umožnil, aby tady prosperek ta výstava byla prezentovaná. És nincs más hátra, hogy ünnepélyesen a kiállítást megnyitom. A nezbývá nic jiného, abych slavnostně výstavu zahájil. Élvezzék a képeket, gyönyörködjenek benne. Köszönöm szépen! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Já taky chci vás pozdravit. Elnézést, hogy a muzsika előtt beszélek, de néhány nagyon fontos gondolatot meg kell osztanom a kiállítás megtekintése előtt. Ale myslím si, že má pár věci bych vám chtěl říct, než zahájí další skladby. 3 köszönetet szeretnék mondani a csehországi embereknek. Chtěl bych vyjádřit poděkování lidem z Čech. Nekem már volt szerencsém Pardubicében és Kunovicében muzsikálni, és megismertem, hogy milyen az igazi cseh vendégszeretet. Já jsem měl možnost prezentovat se v Kunovicích a Pardubicích a měl jsem možnost poznat, co to znamená české pohostinství a láskavost. Amikor a nemzeti identitástudatról tanulunk, Magyarországon az általános iskolában kötelező tudni Smetana moldváját. Když o národní identitě se učíme u nás, tak je povinné na základní škole znát díla Bedřicha Smetany Má vlast. Mert az egyik legerősebb európai mű. Protože je považováno za jedno z nejsilnějších děl ruské kultury. Harmadjára pedig köszönetet kell mondanom Sunda Vencel Józsefnek. A za třetí bych chtěl poděkovat panu Sunda Vencelovi, to byl výrobce hudebních nástrojů.
aki Dubecsben született, és onnan költözött a családjával Magyarországra, Budapestre. Protože on se narodil u nás v Turčí, to ještě teďka součást Prahy, tam se narodil a pak se přestěhoval se do Gdaňska a zanechal zase jako významná díla. Ő készítette el a Kárpát-medence legjellegzetesebb hangszereit, a cimbalmot és a tárogatót. Významně přispěl k obnově hudebních nástrojů, které se staví jako typické, protože to byla cymbál a o tárogatou, což je takový speciální nástroj, který tady vidíte. Je to něco jako soprán saxofon, anebo oboa, anebo klarinet. Je to originál maďarský hudební nástroj. A pedálos cimbalom idén van 150 éve, hogy elkészült, és a világ legjobb cimbalmai Csehországban és Magyarországon készülnek. A ty cimbály, pedálové, vyrábějí a jsou nejznámější ty, které jsou vyráběné v Čechách a Budapešti a Maďarsku. A kezemben tartott hangszert ugyan Stovaszer János készítette, aki szintén csehországi családból származik. Stovaszer János je výrobcem tady tohoto hudebního nástroje, ale on taky má české kořeny. Az első tárogatót azonban Sunda Vencel József éppen 130 évvel ezelőtt kezdte el fejleszteni. Ale Sunda Vencel József začal vyvinout, obnovil to tárogató. És szóljon most az ő tiszteletére 2 csehországi dal, a Skoda Lasky, amit mindenki ismer Magyarországon, és daloljuk, azt hiszük, hogy a miénk, és mindenki dalolja Csehországba, ők pedig tudják, hogy az övék. Na počest chtěl zahrát známou skladbu Skoda Lasky, kterou my myslíme Maďaři, že je to naše, a zpívá si to tak naše skladba, ale já vím, že to je že to zpívají samozřejmě Češi a zpívají právem, protože to skladba původem z Čech. Utána pedig következzen egy népdal, amit Kunovicébe a Kunovszki Létól nemzetközi folklórfesztiválon tanultam, egy gyerekzenekartól, egy jellegzetes kunovicei népdal. A druhé, co bych chtěl zahrát, to je lidovka, kterou byl jsem v Kunovicích a v dětském sboru jsem tam naučil tuto píseň, kterou bych chtěl zahrát. Köszönjük az előadást, köszönjük a figyelmüket és a kitartást. Kérem, tekintsük meg a képeket. Igazgatóra kis vendéglátással is készült a teraszon, nagyon szépen köszönjük. És a következő napokra is maradt még látnivaló, hiszen a hivatalban további 20-25 képet helyeztünk el. Azt is kérem, nézzük majd meg. Köszönöm. Děkujeme za hudbu, děkujeme za účast. Pojďme se teďka už na tu výstavu podívat. Ještě bych chtěl poděkovat panu řediteli, který připravil malé pohoštění na balkóně, takže to užijte. A přijďte se taky podívat, že ta výstava má 2 části, jedna část je tady a dalších 25 obrázků můžete najít u nás v samosprávě, takže zvu vás k návštěvě obou výstav. Prosím, užijeme si dnesního dopoledne podvečer.